Na és miért válogassunk be titeket a showba? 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 Mert én. Gyerünk sárga, gyerünk sárga, Gyerünk sárga! gyerünk sárga. Szeresd a, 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 szeresd a testembe, szeresd a testembe, szeresd a testembe, szeresd a testembe. Végtelen maraton, végtelen maraton, végtelen maraton, végtelen maraton. Átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem. M&M's. Na és miért válogassunk be titeket a showba? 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 Mert én. Gyerünk sárga, gyerünk sárga, Gyerünk sárga! gyerünk sárga. Szeresd a, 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 szeresd a testembe, szeresd a testembe, szeresd a testembe, szeresd a testembe. Végtelen maraton, végtelen maraton, végtelen maraton, végtelen maraton. Átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem. M&M's. Na és miért válogassunk be titeket a showba? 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 Mert én. Gyerünk sárga, gyerünk sárga, Gyerünk sárga! gyerünk sárga. Szeresd a, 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 szeresd a testembe, szeresd a testembe, szeresd a testembe, szeresd a testembe. Végtelen maraton, végtelen maraton, végtelen maraton, végtelen maraton. Átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem. Na és miért válogassunk be titeket a showba? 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 Mert én. Gyerünk sárga, gyerünk sárga, Gyerünk sárga! gyerünk sárga. Szeresd a, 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 szeresd a testembe, szeresd a testembe, szeresd a testembe, szeresd a testembe. Végtelen maraton, végtelen maraton, végtelen maraton, végtelen maraton. Átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem. M&M's. Na és miért válogassunk be titeket a showba? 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 Mert én. Gyerünk sárga, gyerünk sárga, gyerünk sárga, gyerünk sárga. Szeresd a, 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 szeresd a testembe, szeresd a testembe, szeresd a testembe, szeresd a testembe. Végtelen maraton, végtelen maraton, végtelen maraton, végtelen maraton. Átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem. Na és miért válogassunk be titeket a showba? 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 Mert én. Gyerünk sárga, gyerünk sárga, Gyerünk sárga! gyerünk sárga. Szeresd a, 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 szeresd a,
szeresd a testedbe, szeresd a testedbe, szeresd a testedbe, szeresd a testedbe. Vidd el a maraton, vidd el a maraton, vidd el a maraton, vidd el a maraton. Átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem. Na és miért válogassunk be titeket a showba? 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 Mert én, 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 mert én. Gyerünk sárga, gyerünk sárga, gyerünk sárga, gyerünk sárga. Szeresd a, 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 szeresd a testedbe, szeresd a testedbe, szeresd a testedbe, szeresd a testedbe. Vidd el a maraton, vidd el a maraton, vidd el a maraton, vidd el a maraton. Átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem. Na és miért válogassunk be titeket a showba? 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 Mert én, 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 mert én. Gyerünk sárga, gyerünk sárga, gyerünk sárga, gyerünk sárga. Szeresd a, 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 szeresd a testedbe, szeresd a testedbe, szeresd a testedbe, szeresd a testedbe. Vidd el a maraton, vidd el a maraton, vidd el a maraton, vidd el a maraton. Átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem. Na és miért válogassunk be titeket a showba? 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 Mert én, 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 mert én. Gyerünk sárga, gyerünk sárga, gyerünk sárga, gyerünk sárga. Szeresd a, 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 szeresd a testedbe, szeresd a testedbe, szeresd a testedbe, szeresd a testedbe. Vidd el a maraton, vidd el a maraton, vidd el a maraton, vidd el a maraton. Átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem, átadom most a lelkem. M&M's.